Sziasztok! Körülbelül egy hónapja Dincivel közösen elkezdtünk egy csatornát, Sokkolda néven. Azt tervezzük, hogy ide különböző játékokból fogunk vicces montázsokat feltölteni. Ideig csak Saints Row 3 van, de természetesen nem állunk itt meg. Ha esetleg megtetszett a következő bemutató alapján, a link ott van a leírásban. De jó ég! Hogy nézzel ki? Mint egy mozsómedve. Na, menjünk már be. Menj már! Álljon. Oh, fölgyulladtam. Na, el kéne menni. Mi van? Adok munkát az üvegesnek. Ja. Sziasztok! Ebben a videóban egy egyparancsos szerkezetet fog nektek mutatni. De durva hangom lehet, így magamon is hallom. Ugye nemrég beteg voltam, és szerintem még azért hallani a hangomon, de hát ez a szerkezet, ez nem várhat, ezt muszáj fölvenni. Hát úgy éreztem, hogy most már bevállalom a hangomat. Igen, kicsit orrhangomban érzem, de... Sajnos előfordul az emberrel ez, illetve ilyen, hogy így megbetegszik. A videósra is előfordul. Ilyenkor aztán veri a falat, hogy gyógyuljak már meg, csinálhassak már videót, mit fognak szólni a rajongók. Szóval egy egyparancsos szerkezetet csináltam, kell hozzá research pack, előre szólok. Láttam, hogy múltkor is volt, akinek ez gondot okozott. Tehát a szerkezetnek szüksége van research packre, ez úgy készült el, hogy van, amit én research packben módosítottam, el fogom mondani. Ennek a linkje ott van a leírásban. Tehát amelyik pályára ezt a szerkezetet beszeretnétek rakni, oda a resource packet is be kell raknotok, és ha az megvan, utána már ugye csak a parancsot kell másolni egy command logba, amit most meg is teszek. Most nem kezdem el újra elmagyarázni, hogy kell berakni egy parancsost, csináltam róla egy videót, ennek a linkje is ott van a leírásban. Szóval csak csinálom, bemásolom a command logba, átállítom, hogy futassa is, done. És kész, és lerakja ugye ezt a szokásos dobozt, vannak rajta a szokásos táblák, értelemszerűen a törlés a törlés, a tárgyak pedig tárgyakat adnak, úgyhogy ezt most jól meg is nyomom, és kapunk ilyen ládákat. Na, a szerkezet az azt tudja, hogy készíthetünk ládákat, és ezek ki fognak nyílni, hogyha közelükbe megyek. Hú, de szépen megfogalmaztam. Szóval, lerakom a láda alját, ugye itt jön képbe a resource pack, hogy levettem a láda tetejét, és én döntettem el, hogy milyen teteje legyen. Hát háromféle láda van, háromféle tetővel. Én most a saját tetejét fogom rárakni, ez az alapláda tető. Na, ezt úgy kell rárakni, hogy kell közben nyomni a shiftet. Ha nem nyomom a shiftet, akkor csak kinyitja a ládát, ugye? Úgyhogy lenyomom a shiftet, és úgy kattintok, és rá is került a tető. És ha most így messzebb megyek, akkor becsukódik. Közben akkor kinyílik. És még hangot is ad. Viszont amikor kinyitom, akkor nem ad ki hangot. Tehát akkor ne adja megint a nyílás hangot. Ezt is ugye a resource pack-kel intéztem el. Levettem a ládának a tetejét, akkor csináltam egy saját tetőt, ezt én modelleztem egy modellező programmal, illetve a hangot azt levettem, és hát pontosabban áthelyeztem, inkább úgy mondom. Ugyanis nem akarom, hogy a láda használja azt a hangot, így nincs ott, ahol ő keresné, hanem ezt kódból hívom meg, amikor ki vagy be kell csukódni ennek a dobozfedőnek. A trap chestnek, vagy a csapda ládának lecseréltem a textúráját, egy resource packből szedtem, most hirtelen meg nem mondom már mi volt a neve, de ennek a linkje is ott van a leírásban, ennek pedig ilyen teteje van. És hát természetesen ez is működik. Ugye külön is működnek a ládák. Tehát multiban is működik a dolog. És megcsináltam Ender Chest-tel is ugyanezt. Most a sajátját rakom rá. Azzal is tök jól működik. Ládáknak a funkcióját nem írtam felül, csak hozzáadtam egy ilyen érdekes effektet. Most itt ugye az van, hogy meg is tudom mutatni, egy armor stand van itt, akinek a kezében van egy gyémánt kapa, és ezt a gyémánt kapát textúráztam át. Igen, jól látszik, hogy úgy csináltam meg, hogy ha spektátor módba vagyunk, akkor ne nyíljon ki a láda. Hát gondoltam, hogy ha valaki repked a pályán, akkor ne nyissaganak. Na, ezt jól megmondtam. Szóval akkor ne nyíljanak ki a ládák, hiszen elvileg ő most ott csak néző. Tehát, hogy ő ne aktiváljon semmit. Szóval írok egy olyat, hogy Diamond Hole, ez ugye a gyémánt kapa, és a nullás damage-ű az saját maga. És az 1-2-3-as damage-et cseréltem le ilyen ládatetőkre. Az 1-es az alap,
a kettes a csapda, és a hármas pedig a végzet. Arra is figyeltem, hogy ha ez a láda valamiért kiütődik, akkor nem maradjon ott a doboz, úgyhogy az almosztend is elpusztul, illetve nem lehet akárhova a doboztetőt rakni, tehát ide én próbálhatok bárhova máshova. Ha nem dobozra rakom, ládára rakom, akkor eltűnik. De megmutatom azt, hogy meg tudjátok azt csinálni, hogy mondjuk ennek legyen ilyen végzett láda teteje. Vagy a csapda ládának legyen alapláda, vagy a csapda ládának is legyen végzett láda, vagy az alapnak legyen csapdaláda. Szóval így lehet ezeket kombinálni. Ugyanis az egyik az egy blokk, a másik pedig egy armor stand, és a rendszert marhára nem érdekről, hogy milyen dobozra rakom, úgy van megcsinálva, illetve ládára. Miért dobozolok? Szóval milyen ládára van rakva, csak hogy milyen irányban néz, azt tesztelik. Igazából nem tűnik olyan nagy számnak, tehát hogy oda megyek, kinyílik, elmegyek, becsukódik. Hát a valóságban ennyi parancs kell hozzá ahhoz, hogy pontosan úgy ezt a működést elérem, hogy háromféle láda legyen, bármelyik irányban működjön. Tényleg azt nem is mutattam, hogy tehát nézhet erre a láda, erre, vagy erre is, az amint működni fog. Sőt, ezt most direkt nem szemből rakom, itt van a láda eleje, de én most ilyen hátulról rakom. Így is tudni fogja, hogy merre kell beforgatni. Itt is ládoghatom, épp hogy vagyok. Tehát a rendszer nézi azt, hogy merre néz a láda, és beforgatja az armor standet. Tehát, amikor rárakok egy páncélállványt vagy armor standet a ládára, akkor megnézi, hogy az milyen irányban néz, és rak rá egy taget. És ez alapján, a tag alapján lesz az armor stand beforgatva, illetve egy kicsit arrébb is teleportálva. Mert ha megnézitek, rakom a ládára, hát akkor elég magasan van a keze, mert ott hiába kalimpál. Resource pack-kel meg lehetne csinálni, hogy lejjebb legyen a láda, de nekem az kell, hogy ott legyen ez a pont, ahol forog a láda, illetve a ládának a teteje, ott forogjon az armor stand keze is. Tehát a lényeg az, hogy lejjebb kell teleportálni, ha a láda tetejére rakom, viszont idegesítő ez az automatikus ugrás. Nem értettem, hogy mi van. Szóval nem elég csak lejjebb teleportálni, hanem X és Y irányban is kell, és ehhez is kell az, hogy milyen irányban néz a láda. Gyorsan mutatok egy példát. Körülbelül itt lesz egy. Na, itt van egy. Ha déli irányban néz a láda, akkor a rajta lévő páncélállvány kap egy láda south teget, és ez alapján teleportálja, illetve forgatja. Az első három koordináta a forgatás, látjátok, ilyen szép számok kellenek, hogy ott szépen illeszkedjen a ládához, és az irány is. Ez most pont a 0-0, de most arra megyek egyel, ez már az east, azaz a kelet, itt már 270 és 0, amerre néz az armor stand. Jó, hát az, hogy kinyíljon, az igazából szerintem nem nagy szám, tehát hogy armor stand közelében vagyok, akkor mozgassa a kezét, ha pedig nem, akkor pedig mozgassa vissza. Mondjuk hallása egyszerűnek tűnik, valójában azért nem ennyire egyszerű a dolog. Használtam benne a stats, van egy ilyen parancs, így kéne, hogy stats, és ezzel azt tudjátok csinálni, hogy egy score-t be tudtok állítani, hogy mit tároljon. Teszem az, hogy egy command block sikeresen lefuttatott egy parancsot. Ezt így konkrétan be lehet állítani egy XYZ koordinátán lévő command blockra, hogy ha az sikeresen lefutott, akkor hát az az értéke legyen egy adott score. Mondjuk a páncélállványnak az X-score-ja. Nos, ezen a pályán is van egy score, a jatekosok, ezt a nevet kapta, és ez azt árulja, hogy az armor stance körül van-e játékos. A rendszer folyamatosan futtat minden páncélállványjal egy test for parancsot, és ennek az eredményére van kötve az ő score-juk. Tehát még egyszer, minden páncélállvány futtat egy parancsot, egy test for-t. És van egy score-juk, ami a stats parancs segítségével tárolja ennek a sikerességét. Tehát, amelyik armor standnek ez az értéke 0, annak a közelében nincsen játékos, mert az nem tudta lefuttatni a test for-t. Amelyiknek a közelében megvan, lefutott a test for, akkor a score értéke 1, akkor a keze mozogjon ilyen irányban. Remélem ez így elsőre érthető volt, még egyik-másik videóban sem magyaráztam erről a parancsról, lehet, hogy csinálok róla videót. Korábban is használtam ezt a parancsot, csak így nem emeltem ki, nem beszéltem róla, de egyébként elég hasznos dolgokat lehet csinálni. Például az, hogy működjenek külön a ládák. Tehát így tudom elérni azt, hogy mindegyik
páncélállvány el tudja magáról dönteni, hogy nyitva kell lennie, vagy nem. Nem használhatok egy közös teget, hogy valahol van a játékos. Illetve meg lehet oldani ennélkül is, persze, meg lehet azt csinálni, hogy minden Armor Stand-en futtatom az, hogy kapjon egy teget, ha itt van a játékos, és ha tényleg ott van, akkor mozgassa fel a kezét, ha nincs, akkor le, és a végén elveszem a teget. És akkor ugye mindig odaadom, meg elveszem a teget, már hogyha a játékos ugye a közelében van. Ha nincs, akkor ugye nem kapja meg soha. De ezt a villogást szerettem volna kiküszöbölni valamivel. Nem tudom, ezzel optimálisabb-e a kód, jobban kiméri a gépet, de így az elv azért sokkal szebb szerintem. Szóval a linkek a leírásban, én mindent elmutattam, illetve megmutattam. Szerintem kalandpályánra ezt tök jó fel lehet használni, sőt ezeket a textúrákat még át lehet textúrázni, hát ott van a resource pack is, csak tovább kell szerkeszteni. Úgyhogy használjátok egészséggel, a kézikönyv óvjon.